akkor is nekibék a fának. Akkor hogy csinálsz? Nekibék a fának. Várj, karatéz egyet. De adj egy kis lóvétel. Hát a karatézzel kapsz? Van neki dolgozó. Hát itt van. Karcsi, nem dolgozó. Na, egy karate mozdulat. Micsoda? Leszoktalak ma. Fölszoktalak. Leszoktam, na, de hülye Csinálj egy vagy. karateütést. Adjam a 10 Ha szétszed, akkor megütés. Na, együttés. De azért elraktad. Akkor add vissza. 10 forint. Akkor add Ne vissza lasszok. 10 forintot. Na, ez már majdnem. Na, most egy kar... Ja! De a kocsi! A kocsit szétütít. A Ferrari-mat. Nem úgy, hogy lassan. Úgy lassan még jó. De mi a... Jó. Ez már gyorsabb volt. Aha, erre is vigyázz. Aha. Elbánnál vele, mi? Nem ő van, hanem ilyen mozdulatok is vannak. Hogy ilyen is van. Jaj. Ez igaz ilyen netes videó. Jaj, megfogja a faszomat. Nem, tök. Megfogja a faszomat, gyerek. Tökölni. Kivettem inkább, gyere te. Hát én nem azért gyűjtöm, de Ja. csak tanítani. Na, várj, menj kicsit távolabb, hagyd lássam a kemény Vidd mozdulat. már elkezd. Na. De miért a kocsit bántani? A levegőt? Rúgj oda egyet neki. A levegőbe. Ne a kocsit a levegőbe. Lassan mutatod, így. Igen? Igen? Jó. Utána még. És azt hova rúgtál most? Lábsz. Jaj, becsukolja, mi? Régen harcos voltál, mi? Lábsz. De milyen harcos művész voltál? Az kemény harc, mi? Milyen öves voltál? Fekete, mi? Mert komolyabb. Az kemény, komolyabb, mint a fekete. Sárgőves voltam. Hol az öved? Megvan. Most fekete van rajtad. Most már persze, már mester, már Mert a mester. Csináltok rólad egy képet? Egy képet csinálhatok? Ilyenkor eltörnéd a nyakát, mi? Egy képet csinálok nem, rólad. ilyenkor Hey! jó. Egy képet csinálok rólad. Csinál ezt a fejed. Hogy le... Egy képet. Na. Egy képet. Mi hagyj már? Na ennyi pénz kell. Mondd az összeget. Adj neki 20-as. 500! Ha anyámat nem fékképezem le annyi... Na, mondj egy kiszedjük. Ó, 5000-est adok érte. Na. Na, akkor nem csak a képet, na gyere oda. Na. Valamit csináljál. Ez melyik mozdulat? Ez a... Ez melyik mozdulat ez a... Baszása hogy áll? Baszása. Nem. Miért? Na, lövöttél, akkor Még nem, hát nem engem, csak hogy de csináljad akkor. Ja, de... De hát így nem közeli ki. Holnap a tévében látod magad. Adjunk a fókuszba. Én nem tudom, nem értek volna. Na, egy 3-as. 3 forint? Várj, kapcsolok. Várj, zenére, ha táncolsz, odaadjuk. Úgy táncolni nem tudom. Próbáld meg, várj, van jó diszkó zene. Tudom. Igen. Kis daru. Pá. Tudod, Na, egy pár mozdulat, táncmozdulat. Tartja. Mondd neki, kapsz pénzt. Gyerek, a lóvé. A kötös. Ötös. Adok egy ötös. Tényleg. Tényleg, táncolj akkor. Na most adjak ötöst, vagy ne adjak ötöst? Nem is van. Na, egy ötöst adok. Összedobjuk 3-an az ötöst. Na, akkor csukd az ajtót, megyünk. Szávasz, Karcsi. 500 van. Mi? 500, 500, gondold meg. Most mit
Táncolja a zenére. Hát így diszkócson, keráz neki. Keverj egy kicsit ilyesmit. Na, ha próbál, meddig bírod, mutat? Figyelj. Na, úgy. Keverj egy kicsit. Figyelj. Na, keverj! Ide keráznád a csávókat. Szóval nem, néha nem bírja. Várjál, valami nem jó el. Majd neki szám szemben. Hol? Na, mutasd az 500-as, meg kell táncoljál. Na, még egy pár táncmozdulat és jó vagy. Ha adunk, 3-an adjuk. Na, gyorsan most indult a zene, most! Nyomjad! Kell nagy! Kell rá, a zenekaddal! Én bele magad! Adod! Ez nem elég! Csináld egy black, csináld! Na, még egyszer! Nem bírom tovább, ne.